Mirus, gyere! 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 Gyere ide! Gyere ide! Mirus! Gyere ide! Gyere! Jó! Gyere ide, gyere! Gyere, gyere, Gyere ide! Gyere! Oké! Gyere ide egy kicsit, gyere! Mira! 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 Gyere ide! Mira! Mira! Gyere ide! De én nem bántalak! Mira! Gyere ide! Gyere, Mira! Mira, gyere ide! Na, gyere, Mira! Gyere ide, papád! Gyere ide! Jól van! Mira, gyere ide! Gyere ide! Jól! Jól! Jól van! Jól van! Mira? Jó, megengeded, hogy megsimogassalak? Megengeded? Megengeded? Csak simike! Csak simi! Hm? Na? Megsimítsa! Mira? Gyere ide! Mira? Jó, oké. Oké. Mira? Csak simike. Nem. Mira? Csak simi. Gyere. Jó. Oké. Jó. De nincs semmi baj. Mira? Mirus? Mira? Mira? Gyere ide, tücsám. De nem bántalak. Mira, nem bántalak. Nem bántalak. Gyere ide. Jó. Mira? Jó. Megengeded, hogy megsimogassalak? Megengeded? Megsimogassalak? Nyugi. De nincs. Mira?